A szőlő Zala megyében, Hévíz és Zalaegerszeg között egy gyönyörű kis gyémbentombos zsákfaluban, Nemes Sándor házán található. A szőlő a Tekincsi szőlőhegyen van, a területe 6700 négyzetméter, található rajta 2 darab 1920-as években épült, verföldes technológiával présház. A területen nagyon sok gyümölcsfa van, termőszőlő, erdő. Be van kerítve a falutól, durván 3 és 5 perc gyalogúton megközelíthető, betonúton télen-nyáron közlekedni lehet autóval. Úgy néz ki, hogy egy éven belül be tudjuk vezetni a mellettünk lévő és a többi szőlőbe is az áramot, és az önkormányzat segítségével egy éven belül ki lesz javítva az út, betonút lesz. Kérem, nézzék meg a filmet türelmesen, és a végén hívhatnak. Mészáros László vagyok, 30-as 9 485 524.